Szervusztok, kedves barátaim! Gyorsan beúztam megint ide a képbe, és küldök nektek egy üzenetet. Ma a kapcsolatokról, kapcsolatok minőségéről is fogunk többek között beszélni. Az első kérdésem az, hogy neked milyen minőségűek a kapcsolataid? Neked milyen mélységűek a barátságaid? Tehát te milyen áldozatokat vagy hajlandó hozni a barátaidért? És érted, milyen áldozatokat hajlandók hozni a te barátaid? Tehát, ha bajba kerülnél, akkor anyagilag kisegítenének-e? Vagy ha bajban vagy, akkor a segítségedre sietnek-e munkával, vagy valamilyen áldozattal, annak érdekében, hogy segítsenek neked egy akadályt leküzdeni? Hány ilyen barátod van, aki ilyen segítőkészen viszonyul hozzád? És mi az, ami befolyásolja a mai világban a kapcsolatok alakulását? Gondold ezt végig, és minősítsd magadban azt, hogy neked vannak-e barátaid, és azok milyen barátok. Jártál-e már úgy, hogy akiről azt gondoltad, hogy nagyon jó barátod, aztán a végén csalódnod kellett benne, mert amikor bajba kerültél, akkor cserben hagyott téged. Na most, ha ezt így átgondoltad, akkor számot vetettél, hogy hány igazi barátod van, akkor gondold végig azt, hogy Jézus Krisztus neked olyan szinten a barátod, hogy meghalt érted a kereszten. Meghalt érted. Nem csak úgy meghalt, hanem egy borzasztó kínhalált, egy hosszantartó szenvedés utáni kínhalált szenvedett érted. Azért, hogy megfizesse ezzel a halállal a te bűneidnek az árát. Tehát a bűn zsoldja a halál. Tehát ez a jogrendben is, ha megnézed, igaz, hogy igyekeznek a legtöbb helyen a halálbüntetést eltörölték, de a bűnnek a következményének kell lenni. Mert ha nincs a bűnnek következménye, akkor kinullázzák teljes mértékben az erkölcsöt. Itt nagyon sokan dolgoznak ezen, hogy ez megtörténjen, ilyen liberális erők, de azért van bűn, és van a bűnnek az egy következménye valamilyen szinten. És az, hogy te elkövettél bűnöket, na most a mai modern jogrendben sajnos nagyon sok erkölcsi bűnt, vagy etikai bűnt nem büntetnek. Tehát az, hogyha valaki össze-vissza hazudozik, ha nem hamis tanúbizonyságot tesz a törvényszéken, hanem össze-vissza hazudozik az embertársainak, azt nem bünteti senki. Vagy az, hogyha egy gyermek a szülője iránt engedetlen, akkor azt így alapvetően így a törvény így nem bünteti. Tehát nagyon sok dolog van, ami nem büntetendő. Tehát ha manapság már azt sem büntetik, ha egy férj vagy egy feleség elhagyja a családját. Ezért nem jár büntetés. Képzeljétek el. Ezért nem jár büntetés. Nem meg se kell indokolni, hogy miért. Meguntam, vagy hát most már nem szeretem, vagy elhidegültünk, a kedvenc dumám. Elhidegültünk, és akkor elhagyja a családját, akár a férj, akár a feleség. A gyerekeit, férjét, egyszerűen elhagyja.
És ez nem büntetendő. Gondoljunk bele. És viszont ezek nagyon súlyos bűnök. Egy másik értékrend szerint, egy másik normarendszer szerint, nevezetesen a Szentírás, a Biblia, az Isten normarendszer, az Isten értékrendje, a teremtés rendje szerint, ezek bizony nagyon súlyos bűnök. És tudjuk mi ezt belülről, hogy ezek a legsúlyosabb bűnök közé tartoznak. Tudjuk mi ezt belülről, magunk emberek így tudjuk, hogy ez így nem helyes, de hát ha nincs következmény, akkor miért ne tennénk meg? Na most a hitünk szerint ezek a bűnök, ezek számon lesznek kérve. És Jézus nem tett egyebet, mint azt, hogy ezek miatt a bűnök miatt ő a büntetést átvállalta. Tehát képzeld azt, hogy egy ilyen súlyos váddal illetnek téged a bíróságon, vagyis el is követted azt a bűnt, és azt mondják, hogy na akkor életfogytiglanú börtönbüntetést kapsz, vagy halálbüntetést kapsz. És akkor ez csak jön valaki, és azt mondja, hogy egy pillanat, én a helyébe állok ennek az embernek, és én helyette meghalok. Egy helyette leülöm a börtönbüntetést. Tehát körülbelül így képzeld el a megváltást. Hogy Jézus helyetted a bűneidért a büntetést elszenvedte ott a kereszten. Na most mondhatod te azt, hogy én ezt nem kértem. Mert senki nem mondta, hogy halljon meg helyettem. Mondhatod ezt, igen, mondhatod. Tehát ezzel visszautasítod azt, hogy Jézus megfizette a bűneidért az árat. De azt mondja, nem, helyettem ne fizesse meg, az én bűneimért ne fizesse meg, én akarok bűnhődni. Tehát ha te nem hiszel a Jézus Krisztus megváltó áldozatában, még ő benne sem, tehát meg a személyét is kétségbe vonod, hogy egyáltalán létezett, mint ahogy azt a tudományosnak álcázott National Geographic, meg History Channel, meg ezek az ökörségek, ezek a gusztustalan csatornák, mindenféle tudományosnak álcázott, ilyen történelmiek álcázott műsorokban taglalják ezeket a kérdéseket. Mélyhangú férfi ember lassan tagoltan, vajon tényleg létezett Jézus Krisztus? Kutatások alapján, és akkor brit tudósok, és nem tudom mikre hivatkozva, ilyen semmi hitelességet, szót nem érdemlő forrás megjelöléseket alkalmaznak, tehát ez a forrás megjelölés, hogy brit tudósok szerint, meg a legújabb kutatások szerint. Tehát ennyi a forrás megjelölés, és semmi konkrétum. És akkor, hogy például Jézus létezett. Hát ugye az időszámításunkkal kapcsolatban is azt mondjuk, hogy Krisztus előtt és Krisztus után. Tehát azt is így mondjuk, hogy ezt átváltoztatták már a kommunisták, meg a liberálisok, meg az ördög, a világi erők, hogy a időszámításunk előtt és időszámításunk után. De hát ezt ne felejtsük már, hogy ez úgy volt, hogy Krisztus előtt és Krisztus után. Úgyhogy ezt is kétségbe vonjuk, hát akkor ma hol élünk? Tehát, na mindegy. Szóval, aki azt mondja, hogy én nem kértem ezt, hogy Jézus meghalljon értem, az azt választja, hogy visszautasítja azt, hogy helyette is a bűnei miatt hát visszautasítja Jézusnak ezt a megváltó áldozatát. Na most van egy olyan Biblia vers, hogy mi szeressük őt, mert ő előbb szeretett minket. Tehát Jézus már előre ezt elvégezte, és ez elvégeztetett, ugye, mondja is a kereszten. Elvégeztetett a megváltás. És nekünk, ő ezt megelőlegezte számunkra.
Azért, mert ugye amikor megszületik az ember, akkor ő még nem ismeri Jézus Krisztust, és még nem hallott erről a jó hírről. És ez az ő kegyelme, hogy ezt ő megelőlegezi nekünk, ő ezt előre elvégezte. És azért, hogy nekünk időnk és lehetőségünk legyen arra, hogy megtérjünk, megismerjük őt és megtérjünk. És gondold végig ezt, hogy ki az ebben a világban, aki az életét odaadná, érted? Melyik az a barátod? Vagy te magad? Kiért adnád oda az életedet? Mert oké, hogy lehet, hogy úgy érzed, ha te szülő vagy, hogy mondjuk a gyermekedért gondolkodás nélkül adnád az életedet. De akkor gondolj bele, hogy Isten, ami mennyei atyánk, és Jézus Krisztus, a mi Urunk, akiért és aki által tett az egész föld, és hogy ő meghalt értünk, annyira szeret bennünket. Tehát ő, ha te meghalnál, tehát ez a szeretet, gondolj bele ebbe a szeretetbe, hogy ha te meghalnál a gyermekedért, na ezzel a szeretettel szeret téged az Úr, az Isten, és a názáreti Úr Jézus Krisztus. Tehát mert úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta azért, hogy aki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Tehát ez az a szeretet. Ki az, akiért ezt az áldozatot meghoznád? Azért átgondolnád, nem? Tehát ha neked választanod kellene, vagy ha neked olyan helyzetbe kerülne, hogy az életedet oda kellene adnod valakiért, azért átgondolnád, hogy kiért adnád oda, nem? Most képzeld el, hogy Jézus mindenkiért odaadta. Mert úgy szerette Isten a világot, tehát az egész világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Tehát ő mindenkiért meghalt, de nem választja, ennek ellenére nem választja őt mindenki. Nem hisz mindenki. Hogy miért? Hát, nem tudom, hogy miért. De aki hiszen ő benne el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Tehát az ajánlat a következő, hogy magyarra fordítsam neked. Ez egy visszautasíthatatlan ajánlat. Mert ha hiszel, az mibe kerül neked? Nem kerül neked semmibe. Hiszel. Nem kerül neked semmibe. Az, hogy elhiszel, hogy ezt elfogadod, hogy ezt elhiszel, ez nem kerül neked semmibe. Mit veszítesz azzal, ha te hiszel? Ha te ezt a sztorit elhiszed. Mit veszítesz vele? Mondjál valamit, amit elveszítesz. Nem veszítesz semmit, de mindent megnyersz. Nem veszítesz semmit, de mindent megnyersz. Ez egy visszautasíthatatlan ajánlat. Ez a húsvéti üzenetem számotokra, válasszátok a názáreti Úr Jézus Krisztust, és kövessétek őt. Sziasztok!